bele lehet-e lépni háromszor ugyanabba a folyóba. Teresa Aszhámáról van szó, aki kétszer már megtette ezt, hiszen tavaly a világbajnokságon világcsúcsot úszott a középdöntőben, mégiscsak negyedik lett a döntőben, és előtte az Európa-bajnokságon pedig a legjobb időt úszta a középdöntőben, de csak negyedik lett a döntőben Teresa Aszhámár. Ő tehát a világcsúcstartó, és megint a legjobb időt úszta a középdöntőben. Azért óriási szenzáció lenne, ha harmadszor is leszorulna a dobogóról, hogy egyáltalán nem nyerne. Mellette Sarah Sjöström frissen érkezett a 100 gyors középdöntőjéből. No, láthattuk, hogy kifejezetten erős időt úszott. Tehát a két svéd egymás mellett a 4-es és 5-ös pályán, egyel alattuk, Melanie Enik Franciaországból, amolyan sötétló, 6. az idei európai ranglistán, első felnőtt döntője. Az izraeli Amit Ivri úszik majd a 7-esen, a 8-oson pedig, Ivri Európa-bajnoki 7., a 8-oson pedig a norvég Ingvild Snildal, aki bronzérmes volt tavaly a világbajnokságon. A fönti pályákkal még adós vagyok, Trináján, Észtországból az 1-esen, Hinkelájen Schröder, a rövidpályás Európa-bajnok úszik majd a 2-es pályán, és Jeanette Ottesen, a dánok világbajnoki 9. helyezettje a 3-ason, aki visszalépett a 100 gyors középdöntőjétől, pedig esélyes volt a döntőbe kerülésre mindenképpen, szóval visszalépett csak azért, hogy koncentráljon erre az 50-re. Sarah Sjöström nem lépett vissza, ő már úszott egy 100 gyorsot. És az esélyesek közül ugye Teresa Aszhám már a legnagyobb favorit, középen a 4-esen. A szám 2007-es világ és 2006-os Európa bajnoka Aszhám már. Szenzációsan rajtol a svéd, már mint az idősebb svéd Teresa Aszhám már, és hamar az élre is kerül. A két sárga sapka közül, amennyire látható, ő van egy icipicit előrébb, de nagyon jól tartja vele a lépés Jeanette Ottesen. Teresa Aszhám már még mindig vezet, Jeanette Ottesen előtt egy kevéssel, vajon végigbírja ezt? Aszhám már vajon végigbírja-e ezt? Végigbírta! Végigbírta, 600-addal megelőzte Jeanette Ottesen, és Melanie Enik a bronzérmes, élete legjobbjával. Aszhám már ugyan elmarad attól az időtől, amit tegnap úszott a középdöntőben, tehát ez a szokása, hogy elmarad, most szerencséje volt, nem voltak nála gyorsabbak, bár Ottesen ott volt egészen szorosan a nyakán, de 600-addal elmaradt tőle. Sjöström pedig 500-addal marad el a dobogótól. Egészen izgalmas befutó volt. És talán, hát nem is tudom, mennyi lehetett ez, 3-4 centi, de mivel győzött Aszhám már. Ő tehát az Európa-bajnok, ott ezen a második, és Melanie Enik az első felnőtt világversenyért mindjárt érmet szerez, megelőzve a 100 pillangón világbajnok Sarah Sjöströmöt.